már nem tudom, hogy mit fogunk csinálni, mert annyira én sem ismerem Turács, őt. Lesz azt hiszem egy körforgalom, majd ott elmegyünk, majd meglátom, lehet, hogy megállunk egy picit. Na most ugye jobb a helyzeted, mint amikor lakott területről kifelé jönnél, mert most befelé megyünk a nagyobb fénybe, igen, visszaválthatsz. Most egy kicsit mindent hamarabb csinálunk, de még nem baj. Ugye itt valamiért ki van világítva, feltehetően beérkeztünk egy településre. És ugye ilyenkor most már tényleg határozottan nap, igen. Jóval belátható távolságot, jobb az észlelhető. Szóval nagyon jó. Gyere! Ez ugye, ha akarsz itt előző. Meg egyébként azért választottam ezt az útvonalat, mert jó az út, látod? Tehát azért mondom, most a gödrökkel foglalkoznánk itt este, szerintem rosszul lennénk mind a ketten. Az biztos. Jó kis trágya szóval. Kell meg vidéki levegő. Igen. Hogy el ne aludj, tudod. Ja. Na, szóval visszatérve erre a látható dolgokra lakottelten belül, ugye, hogy a táblákat hogy észre lehet, ezért kell lassabban menni, nem veszed észre a stop táblát, nem veszed észre a moci sajtot, bevilágított, te meg rámegy a lámpát, de sokszor olyan fényviszonyok vannak, hogy nem látod. Az előbb is alig lehetett észre, hogy tudod, ja, a stop tábla meg még fog következni. Azért is van egy képet. Ja, mondjuk azok segítenek, gondolom, ha az előttem mennek a kocsmányba. Nagyon jó. Főleg egyébként, ha majd este ködbe vezesz, tudod, hogy novembertől végig ez van, és az marha sokat segít, hogy előtted van egy nagy okos, aki tudod, nagyon szeret keményen menni, és akkor te beállsz fel neki, pontosan. Én akkor azt mondtam, hogy 150 méter. Igen, amit még nem beszéltünk meg. Féktáv. Lakott területen kívül 2 másodperc ugye a követési távolság, de ha este vagy, akkor inkább 3 másodpercet vagy, tehát 3 szekundet. Nagyon fontos, hogy jobban maradj az előtted érült. Ködben meg ugye meg hóba vezetsz és akkor még jobban. De mondom, az tényleg jó egyébként éjszaka, hogy ráállok egyre. Én is a 31-esen azt szoktam, mennek 90, na jó, akkor menjünk utána. Persze kellő távolságban nem maradunk. Ja, hát látod, hogy hogyan viselkedik az autó, hogyha ott a kágy, vagy ilyesmi van. Biztos hasznos. Jóban magam egyébként arra figyeled. Hát jó zuhé volt így mai nap. Jó voltam, kellett vacsorolni, szuper volt. Csak nektek reggel ez nem volt annyira tuti. Ilyet is kell tapasztalni. Arra jó volt. Ugye mutatja, hogy merre kanyarodik az út, látod? Igen. Gyalogos. Kicsit engedjük el a gázt, ugye hát, hogyha vissza is kell váltani, igen. Gyalogos. Illetve ezek gyermekek, és akkor visszaállás, jó? Azaz. Ugye nincs sebességkorlátozás, de elég éles kanyar. Itt van egyébként a Turai kastély. Itt balra a dzsungel mögött. Bírod még? Persze, csak. Inkább tőled kell kérdezni. Ó, én simán. Vagy majd mondom, hogy én csak megyek, te aludjál. Te meg azt akartam mondani, hogy a hazaúton itt bealszok. Akkor viszont elő kell venni a telefont, hogy ezt találják. Magyarázza az utat. Jó a GPS, az elején mindig használjátok. Ah, figyelj csak, még akkor is, hogyha mit tudom, hogy 60-ban mész, vagy hova jársz be lényben, tök mindegy, kapcsolod be. Nem kell gondolkodni az utakon, tudod. Hát jó. Csak rápillantasz. Kicsit gyors leszel, de jó, jó, megoldod, fedező, azaz. És már megy a gáz. Mennyivel rosszabban lehet észlelni a magyarokat, ugye? Főleg ugye a kanyarban nem kanyarkövető lámpánk van, ugye? Teljesen már. Na nézd a kivilágítót. Azt hiszi, hogy látszódik azzal a szarral. Látod? És most nézd a tükörbe. Figyeld? Semmit nem látsz belőle. Hát én éppen is. És a csajból figyeld? Semmi. Ki sem volt világítva. Mondom, ezek azt hiszik, hogy látszódnak. Tehát egyszerűen nem ültek még autóban, és nem követték saját magukat. Hát úgy gondolják, hogy lakott területen. Ja, vannak lampák. Azért ezek annyira nem erős lámpák. Körforgalomba, ugye szokásos meglassítva, igen. Azaz, figyelj.
figyelj, nagyon. Oké, oké, tiéd. Nagyon jó, és egyenesen megyünk, jó? Oké. Lehet, hogy majd nekem is kell GPS. Rendben, nem szégyensz. Figyelj csak, nem hát, ott ahol állnak az autók, ott vannak ilyen bevásárló részek, üzletek, ott majd leparkolunk, jó? Jó. Tehát lassan menj, megkeressük a bejáratot, oké? Oké. Szépen lassan. Gázel, gázel. És nézd meg, szerintem ott lesz a... Nem, nem hiszem, szerintem a Skoda mögött lesz egy nagyobb placot keresünk. Ez nagyon szűkös itt nekem. Ja, hogy itt vettünk meg. Azaz, azaz, kuplunk be. Szépen meglassítod, egyest váltasz. Nagyon jó. És be is állsz a két kocsi közé, jó? Hát ezt nekünk találták ezt a parkolóját. Nincs semmi tiltás, ugye semmilyen kötelező irány. És akkor a Skoda mellé, nem. Bemész mellé, és előre menembe beállsz elé, jó? Igen, jelezzünk, jobbra. Na, milyen jó kis szórakozó helyre osztanak, nézd meg. Flamingo. Oké? Okay. Ne menj neki. Oké. Okay. Mondjuk, ha meg van karcolva, de ennyire azért ne menj közel hozzá. Jó, igen, mehetsz elő. Ne akarjak több beállni elsőre, jó? Oké. Okay. Azaz. Most egy kicsit behúzhatod már, jobbra. És mehetsz a Opel felé. Jó, ennyi, Opel felé. Igen, nehogy szegély legyen belőle. Még. Nagyon jó, még. Úgy van. És akkor tudod, mi lesz a menet. Igen, de most nem segítek. Mi következik? Valamiről beszéltünk pont reggel. Hogy majd te valamit beállítasz magadnak. Ja, hogy lefelé. Azaz. Úgy bizony, és ez vizsgál is. Szuper. Nagyon jó. Aha. Milyen jó, hogy manuális egy mozdulat. Oké, hátra menet. Ilyenkor egyébként ki kéne így jelezgetni nem, egy kicsit? Nem, ezt nem. Aha. Igen, azért hátra nézze. Gyere. És forgasd. Látod, nagyon messze vagy a szegélytől. Bátrabban. Tehát igazából a Skoda vonaláig el kell menned. Így van, még jönnöd kell. Gyere. És most egész kormány vissza. Miközben tolatsz, forgatod. Gyere még. Szegény, itt még éjszaka parkoltatlak is, mi? Há, gyere. Jó lesz egyébként. Nagyon megint hátra nézel, és gyere még hátra. Szuper. Kormány itt marad, üres kézifék. Cigi szünet, 2 perc szünet, jó?